Sziasztok! Mai videómban szeretnénk megmutatni nektek, hogy a Fibrain portfóliából milyen termékekben tudjátok kifejteni az optikai kábeleteket beltéren, de a rack-szekrényt elhagyva. Hasonlítsuk őket össze szálkapacitás szerint. A legnagyobb szálkapacitású megoldás az az IFDT szekrénysorozat, ami valóban egy fém doboz, amiben be tudjátok vezetni a kábeleiteket, fel tudjátok tartalékolni a kábelt és a szálakat, ki tudjátok fejteni toldóba, illetve természetesen hegeszteni tudtok benne. Attól függően melyik terméket választjátok, akár 96 szálat is tudtok bennük kifejteni. A következő megoldás szálkapacitás tekintetében az az OBP S8 és S8W dobozok. Ezek valójában eredetileg kültérre szánt dobozok, de természetesen beltéren is alkalmazhatóak, létezik is belőlük fehér színű kivitel, és ha megnézitek a dobozt, akkor a tetején a két oldalt ki is van könnyítve, hogy ha egy átmenő kábelt akartok szigorúan beltéren rajta átvezetni, akkor azt a két kikönnyített pöcköt kitörve és a csomaghoz kapott gumiharangot betolva megtehetitek ezt is. Az OBP S8 és S8W között a legnagyobb különbség az, hiszen kívülről ugyanúgy néznek ki, hogy még az S8-ban maximum 36 szálat, tehát 3 darab SCM C12 kazettát tudtok elhelyezni és kifejteni, és 9 darab SC Simplex toldot tudtok belerakni, ha kell, addig az S8W-be már SCM A kazettákat használva akár 72 szálat tudtok hegeszteni, és 18 SC Simplex toldónak is lehet akár benne hely. Azért ahhoz képest sem akkor a doboz igen nagy kapacitásnak nevezném. A következő megoldás az szintén az EAC rendszernél taglalt BUXN dobozka. Ez egy kicsi doboz és univerzális. Ez üresen kapjátok meg, attól függően milyen kiegészítőket vesztek hozzá, fogtok tudni benne vagy szálat hegeszteni, vagy adaptereket elhelyezni benne. Ha adaptert akartok elhelyezni, egy ilyenbe maximum 5 darab SC Simplex toldónak lesz hely, de mivel stackelhetőek a dobozok akár oldalirányba, akár egymás fölé alá tudjátok rakni, de maga vastagságba is tudjátok egymásra pakolni a dobozkákat. Így tényleg azért ki lehet alakítani egy olyan konfigurációt, amit szeretnétek. Ha még ennél kisebb megoldásra van szükség, akkor a VFTO E1 hivatalosan előfizetői fali doboz a megoldás. Ebbe 2 darab SC Simplex toldónak van hely. Ami az érdekessége, hogy ez egyáltalán nem csak előfizetőknél lehet alkalmazni, mivel létezik hozzá falra, vagy akár egy mondjuk rack-szekrényre felfúrható hátlap, így el tudjátok helyezni olyan helyeken, ahova tényleg kicsi szálszámú optikával kell menni, 2 vagy mondjuk 4 szál, hiszen LC toldókat alkalmazva azért nem mondom kényelmesen, de akár 4 szálat is bele tudtok helyezni ilyen kis dobozba. Ráadásul ebből a hátlapból létezik DIN-sire pattintható is, így egy valamilyen gépészeti szekrénybe, kazánházba ugyanúgy el tudjátok helyezni, és egy 2 vagy maximum 4 szálas uplinket el tudtok oda vezetni, anélkül, hogy nagyon nagy probléma lenne, hogy mibe is fejtsük ki az optikát. Köszönöm figyelmeteket! Következő videóban már elhagyjuk az épületet, és megnézzük, hogy mibe is tudunk kifejteni optikai kábeleket kültéren. Sziasztok!